Belegondoltál már abba, hogy otthon ülsz az akváriumod előtt, csodálod a szépségét, és te jogsértést követsz ezzel el? Tartsatok velem, és elmondom, hogy miért. A minap úgy hatott rám az akvarisztika kezdőknek csoportban egy poszt, mint egy pofon. Ahogy elolvastam, el sem hittem, hogy ilyen létezik. Pedig sajnos igen. A poszt tartalma a következő. A Pistia stratiotész, más néven a kagylótutal tartása Magyarországon be van tiltva. Tudtátok ezt? Hát én nem. Nem is hittem először a posztnak, próbáltam egyből utána keresni, hogy mi lehet az oka, hogy valaki olyas valamit kiír egy csoportba, hogy az egyik akváriumi növény ki van tiltva. Főleg úgy, hogy az egyik kedvenc növényemről beszélünk. Igaz, most jelen pillanatban nekem sincsen az akváriumaimban, de nagyon szeretem használni ezt a növényt, mert eszméletlenül dekoratív, igénytelen, a hosszú gyökerei gyönyörűek az akváriumban, egy betta tartásban például egy marha jó árnyékot tud biztosítani a halnak, ahogy úszik a hal a gyökerei között, látványában is nagyon szép, nem másfelől pedig borzasztóan jó nitrát falu. Több makrót kell beadnom az akváriumba akkor, amikor ezek a növények benne vannak, mert eszi ki a nitrátot. Most egy túlterhelt akváriumnál, ahol mondjuk több hal van az akváriumban, ott például végtelenül hasznos. Na, de az EU hozott 2000, ennek utána kell néznem, kicsikét puskázok, 2014-ben az EU Parlament és Tanács hozott egy rendeletet, amiben az invazív fajok betelepítésének és terjedésének megelőzéséről szóló rendeletben magát a kagylótutajt is betiltották. Tilos a kereskedelme, tilos a behozatala, a szaporítása, a tartása és minden vele kapcsolatos dolog tilos. Szóval, hogyha neked van ilyen az akváriumodban, akkor most jelen pillanatban ki kéne venned, azt meg kellene semmisítened, és úgy kellene megsemmisítened, hogy az a környezetre sehogy ne legyen hatással, ne kerüljön bele vízbe, csatornába, stb., hogy nehogy szaporodni tudjon, mivel invazív faj. Tehát, hogyha az Európai Unió hoz egy ilyen rendelkezést, Magyarország az Európai Unió tagja, tehát ez automatikusan beépül a mi törvénykezésünkben is, tehát ez a Magyarországra is vonatkozik. Na most ez 2014-ben született meg ez a törvény, most azt olvastam utána, hogy Hollandiában hatalmas nagy készletek voltak ebből a növényből, és szerettek volna egy kis időt adni, hogy kifussanak a készletek. Úgyhogy így 2022. július 13-án lépett hatályba teljes mértékben ennek a növénynek a teljes betiltása. Mondjuk ezt a holland dolgot sem nagyon értem, tehát most betiltunk valami növényt, ami invazív, de azért, mert a kereskedőknek akkor sok van, akkor még értékesítsék az embereknek, akik nem tudnak róla, hogy ez a faj invazív faj, otthon tartják, majd ugyanúgy kidobják, szóval nem is értem ennek az összefüggését, de nem tudom, bennetek ez nem kelt egy kicsikét ilyen ellenérzéseket? A másik dolog, amit egyáltalán nem értek, hogy erről miért nem tudunk akvaristák? Miért nem tudnak a boltok? Fizetjük a pénzt, a vállalkozó vagyok, tehát fizetem a pénzt az iparkamarának, amit nem értek, hogy miért van, a létjogosultságát nem értem, de még egy hírlevelet nem küldött mondjuk arról, mondjuk oké, én nem foglalkozok ilyen dolgokkal, de egy hírlevelet nem küldött, mondjuk biztos vagyok benne egyetlen egy kereskedésnek sem, hogy ez a faj betiltásra került. Mert hogyha mondjuk kiküldtek volna egy ilyen hírlevelet ezeknek, hiszen megvan nekik ez az adatbázis, hogy ki mivel foglalkozik, de ez állami szinten is így van, hogy ezt a növényt már nem forgalmazhatod, hogyha ezt az információt átadták a kereskedőknek, akkor a kereskedő vagy beveszi, vagy elmondja azt, hogy figyelj, ez már egy invazív faj lett. Egyszerűen nem tudom kinézni már azt a kereskedőkből, hogy ennyire lealacsonyodjanak, hogy egy 100 forintos növényt azért a 100 forintért ne mondanák el ezt az információt. Tehát szerintem ez valahogy ilyen szinten nem életszerű. Úgyhogy ezt a növényt
ki kell venned az akváriumodból, meg kell semmisítened, és jelen pillanatban 2022 óta ez egy jogsértő magatartás. Ha kiposztolsz az akváriumodról egy képet, szerintem inkább már figyelj oda, hogy ne legyen. A másik, amit akartam mondani, hogy tele vagyunk Facebook csoportokkal. Hát mennyi csoport van az akvarisztikával kapcsolatban a Facebookon? Csak magyar nyelven én legalább 20 csoportban benne vagyok. Most mondjuk abból a 20 csoportból mondjuk van 5, ami nagy, tényleg nagy csoport. Tehát nincs egy Pisti a semmilyen hivatalban, hogy mondjuk egy ilyen akvarisztikai csoportban, főleg amikor arról beszélünk, hogy invazív fajt ne tartsunk, hogy kidobjon oda egy kormányrendeletet, vagy egy posztot, hogy figyeljetek, ez a növény, ez be van tiltva. Hát a mai napig rákeresel az interneten, ott van, boltok árulják. Én 2 éve vettem. Szóval egyszerűen hihetetlen, hogy erről nincsen az érintett közösség, ami nem nagy, nincsen tájékoztatás erről. Na mindegy, nem is akarom tovább nyújtani ezt a dolgot. Szerintem bőven sok is, amit elmondtam róla. A lényeg az, hogy ez a növény invazív növény. Bármennyire is szereted, érdemesebb inkább megsemmisíteni. Vagy hogyha most titokban otthon tartod az akváriumban, egye fene, de ne ajándékozd el, ne add oda másnak, ne próbáld megértékesíteni, mert több 100 000 forintos büntetést, mert ugye ez nem bűncselekmény, nem minősül bűncselekménynek a tartása, hanem ez inkább egy jogsértő magatartás. Lényegében ezért pénzbüntetést szabna ki ezért a környezetvédelmi hatóság. Én azt mondom nektek, hogy nem éri meg azt a több 100 000 forintos büntetést az, hogy most legyen az akváriumodban egy ilyen növény. Rengetegféle úszónövény van még, amiket tarthatsz. Ide ki is rakom nektek képekben, hogy mik azok az úszónövények, amiket még tarthatsz helyette. De a kagylótutajtól úgy néz ki, hogy akkor most az akvarisztikában elbúcsúzunk. Én is elbúcsúzom most tőletek, iratkozzatok fel a YouTube csatornára, gyertek el a Facebook csoportunkba, posztoljatok, kommenteljetek, kíváncsi vagyok ezzel kapcsolatban nagyon-nagyon a véleményetekre. Úgyhogy algamentest mindenkinek, sziasztok!